Mi úgy képzeljük, hogy egy nemzet fővárosa így kell tegyen, így méltó, így kell kinéznie egy modern európai fővárosnak. A mi fővárosunkban vannak a legnagyobb biztonságban egész Európában a zsidó családok és a zsidó közösségek. Nincs még egy olyan európai ország, ahol a fővárosokban élő zsidó közösségek akár csak megközelítő biztonságérzettel is rendelkezhetnének, mint itt Budapesten. Erre legyünk nagyon büszkék. Mi vagyunk az egyetlen olyan ország egész Európában, mi vagyunk az egyetlen olyan főváros, amely képes ezt megadni a velünk élő zsidó közösségnek. A kormányzat is támogatja persze ezt a maga zéró tolerancia politikájával. Legyetek büszkék arra, hogy mi nem engedjük, hogy Izraellel szemben uszító zenekarok lépjenek fel Magyarországon, itt ilyen nincsen, és erőszakos migránsok nincsenek, nem is lesznek Budapest utcáin. Mi úgy képzeljük, hogy egy nemzet fővárosa így kell tegyen, így méltó, így kell kinéznie egy modern európai fővárosnak.